Kedves nézőim és hallgatóim, üdvözöllek újra a Márti Gondolatai Podcastben és a kis szalonomban. Itt, ahol megengedjük, hogy a gondolatok lelassuljanak, és az érzések megmutassák valódi formájukat. Ma egy nagyon fontos témáról szeretnék beszélni, arról, hogy miért hallgatunk manapság az érzelmeinkről, és miért nem mutatjuk ki az érzéseinket. Minden újabb epizód előtt sokat gondolkozom azon, hogy mi is legyen a téma. Persze az nem vitás, hogy a szerelemről és a szeretetről szóljon, de legutóbb 2 dolog volt az, ami inspirált a mai téma kibeszélésére. Az első, ami a szívemhez nagyon-nagyon közel van, egy régi fénykép 1948-ban, amin a nagyszüleim és a dédszüleim és a keresztanyám kisbabánként volt a képem a nagypapám kezében, és a nagyanyám húga úgy 10 évesen látható. A nagymamám mosolyog, úgy igazán valódi mosoly, majdnem kacag, boldogság sugárzik belőle. A nagyapám a keresztanyámat tartja és mosolyog. 20 évesek voltak és szerelmesek, a dédapám és a dédanyám ülnek elől, a dédapám kezébe egy kalap, a dédanyám kezeit keresztbe tette, és a kötényét felhajtva az arcán fáradt mosoly volt. A dédapámon kikeményített fehér ing, kopott cipő, és egy kicsit kajánul mosolyog. Fényképet készített róluk a szomszéd fényképész a faluban, ahol éltek. Ez a pillanat, a család, a boldogság, a szeretet, a szerelem megörökítve nekünk, az unokáknak, a déd és ükunokáknak. Nem csak az, hogy néztek ki, hogy mit hordtak, meg hogy milyen volt a háttér, hanem az, hogy szinte érzem, amit ők éreztek akkor. Mint ha ott lennék és hallanám a nevetésüket, hogy azt, hogy ott, ahogy egymással mit beszélhetnek, vagy azt, hogy a fényképész szólt rájuk, hogy akkor most már megörökíteni ezt a pillanatot. És igen, sikerült megörökíteni ezt a pillanatot, és az érzéseket. Igen, és ez az, amit már nem látunk az embereken, a fényképeken, azt a valóságot, azt az igazi érzelmi igazságot, azt a spontán életet. De ez a pillanat a nagyszüleimmel megmaradt örökre, fotópapíron, de amit digitálisan készítünk, az vajon megmarad-e örökre? A másik dolog, ami inspirált erre a témára, az az, hogy voltam egy fantasztikus előadáson, ahol önbizalomról és határok meghúzásáról a hétköznapokban és a párkapcsolatokban és a jó kommunikáció alapjairól beszélgettünk. És azon tűnődtem, hogy az érzelmekről és az érzésekről már nem beszélünk. Például, hogy amikor ott vagyunk a család vagy párterápián, hogy mit érzek akkor, vagy amikor ezt mondod, vagy ezt teszed velem. Mikor a párok beszélgetnek egymással. És milyen érdekes a hétköznapokban, az esettanulmányokban, a körülöttünk lévő emberekkel való kommunikáció, a tévéműsorok, a családi és párkapcsolatok, de sehol nem tűnnek már fel az érzelmek, az érzések, csak arról, hogy ezt így kell mondani, így kell viselkedni, így kell kirakni a Facebookra, az Instára, és megszerkesztünk és beállunk. Legyen rengeteg lájkom, és akkor imádni fognak. És mi marad meg a jövő generációnak? Hol lesznek az olyan igazi érzelmekkel és élettel teli életek, mint a dédszüleim képén? Régen többet beszéltünk a szerelemről és a szeretetről, a vágyakozásról, a szívdobbanásokról, a csalódásokról és a kimondatlan érzésekről. És arról a szeretetről, ami finom hétköznapi gyengétség, amit ma sokszor elfelejtünk, és ha észreveszünk, a régen az érzelmek, azok nem voltak gyengeségek. Az érzelem elő volt. Lélek jele, a bizalom alapja. Régen elég volt egy pillantás, egy félrekacsintás, egy véletlen érintés. Ma viszont sokszor félünk a saját érzelmeinktől is. Hát még attól, hogy megmutassuk azokat másoknak. Miért hallgatunk ma, és mi változott meg? Ma egy olyan világban élünk, ahol minden gyorsabb lett. Gyorsabb üzenetek, gyorsabb reakciók, gyorsabb döntések és gyorsabb kapcsolatok. De nem biztos, hogy a lelki folyamataink is ugyanúgy gyorsultak velünk. A szívünk az továbbra is úgy működik, ahogy mindig is működött, lassan, mélységekben és időt kérve. És ezért félünk időt kérni, mert félünk lassúnak lenni, mert akkor lemaradunk valamiről. És félünk megmutatni, ami bennünk van. Mert attól tartunk, hogy a másik nem fog ráérni arra, hogy kivárja a szívünk tempóját.
A másik ok az pedig ugye a társadalom, ami ma sokszor jutalmazza ugye a keménységet és a kevésbé sebezhetőséget, de a valóság az, hogy minden mély kapcsolat és minden igazi kötődés és minden belső gyógyulás az a kimondott érzéseknél kezdődik. És feltehetnénk azt a kérdést, hogy miért fontos újra visszatalálni az érzelmeink hangjához. Mert hogyha nem beszélünk az érzéseinkről, akkor félreértések születnek. A kapcsolataink felszínesek lesznek, távolságok nőnek, és lassan elfeledjük, hogy hogyan kell szeretni. Igazán jelenléttel. Az érzelmek azok nem bonyolultak, csak közel kell engednünk őket. És ha néha kimondjuk azt, hogy szükségem van rád, vagy ez nekem most fáj, vagy ez engem most boldoggá tesz, akkor meg fog történni a csoda, és akkor kapcsolódni fogunk újra mélyebben, őszintébben, ahogy a nagyanyáink, dédanyáink tették, minden félsz nélkül. És hogyan kezdjük visszahozni ezt a régi finom női minőséget? Hát kezd egy kicsiben, kezd egy egyszerű mondattal, és kezd egy kis őszinteséggel a párodnak, hogy most egy kicsit bizonytalan vagyok. Vagy azt, hogy ez a helyzet engem most megérintett, vagy éppen jó lesne egy ölelés. És nem kell nagy vallomásokat tennünk, hogy elég újra megtanulni érezni, és engedni azt, hogy ezek mind szavakká váljanak. A szíved az tudja a tempót. A lélek mindig visszahúz oda, ahol meghallják. És köszönöm, hogy ma is itt voltál ebben a kicsi, hangulatában régi szalomban, ahol az érzések még fontosak, és ahol a szavaknak súlya van, de reménysége van. Talán ma is megéreztük együtt, hogy milyen jó lassítani, és hogy milyen jó kimondani, amit régen természetesen volt kimondani. És milyen jó visszatalálni a női lélek őszinte hangjához. Mert lehet, hogy ma kevesebbet beszélünk az érzésekről, de szükségünk van rájuk, és szükségünk van egymásra is. És a szerelem visz mindent, de a szeretet akkor tud megmaradni, hogyha beszélünk róla. És várlak legközelebb is a kis szalonomban. Ölellek, Márti.